Hát sok szeretettel köszöntök ismételten mindenkit. Itt a fenntartási költségekkel foglalkozó témának a második részében. Ugye az első részben azt tárgyaltuk meg, hogy körülbelül alsó-fölső határértékkel, hogy mennyi az időszakos karbantartása egy ilyen típusú autónak, mint ez. Ugye ott már látszódott, hogy akár 100 000 forint különbség is kialakulhat, csak maga az anyagköltségben, attól függően, hogy milyen márkájú, illetve minőségű alkatrészeket választunk a karbantartáshoz. És akkor a mai részben pedig arról beszélnék, hogy ehhez a típushoz kapcsolódó jellegzetes hibás alkatrészek cseréje esetén milyen esetleges költségek merülhetnek föl. Az első, ami nagyon tipikus, velem is megesett, nagyon sok helyen is olvastam, szerintem akinek facelift előtti 2.12-es Mercedes-e van, az mindenki bele fog futni. Hát ha csak nem valami mediterrán ország bóli importú az autó, ahol nem sóznak, de ott is a tengerpart sós levegője, tehát az is korrózióra hajlamossá teszi azt a szerkezetet. Tehát a hátsó bölcsőnek a tönkremenetele, ugye az szétrozsdásodik, az egyszerű sajtókt acéllemez, majd ha jól emlékszem, akkor a facelift után kezdte a Mercedes ezt egy más anyagból gyártani. Egyébként a sajtolt acéllemezés egy megfelelő anyagválasztás lenne, viszont a formáját tekintve nem jó, hiszen a két előső vége nyitott neki, így be tud jutni oda sok nedvesség, illetve szennyeződés, ezáltal pedig belülről rohasztja szét magát az egész szerkezetet. Na már most egy ilyen bölcső, amikor tavaly októberben nekem volt ilyen problémám, ez 250 000 forintba került. Most itt az egyes alkatrész árakra úgy, ahogy a karbantartásnál sem számolok hozzá a költségekhez munkadíjat, mert ez eleve szerelőnként változó. Nyilván ez egy ilyen bölcső csere, hát ehhez komplettebb szerszámok kellenek, tehát nem állt egy csápos emelő, nem mondom, hogy nem lehet megcsinálni mondjuk aknáról, de sokkal nehezebb kivitelezni, tehát az autót leemelni a bölcsőről, vagy a bölcsőt kiemelni az autó alól, ez egy ilyen nem túl könnyű feladat, tehát nem csak csáposan mondjuk emelőre van hozzá szükség, hanem egy ilyen tartószerkezetre, ami képes megtartani a bölcsőnek a súlyát, ami azért igen tetemes. A következő, ami ennél az autónál ugye már gyengébb kivitel, mind a 2.11-esnél, az maga a vezérlés, vagy a vezérmű vezérlésnek az átvitele, jelátvitel. Tehát a vezérmű lánc az ebben az autóban egysoros, és még ennél a motortípusnál, ennél az OM651-nél, mint ezt az előző részben is elmondtam, ez hátra került, tehát sokkal nehezebben hozzáférhető. Egy ilyen vezérmű felújító készletet úgy, amiben van feszítőpatron, vannak benne láncvezető sinek, lánc maga, illetve a vezérműtengelynek a fogaskerekei, ilyet tudunk kapni már 37 000 forinttól is, a felső határa neki pedig ez egy ilyen készletnek 165 000 forint. Azért itt is markáns különbség van, tehát ez több mint, hát majdnem 130 000 forint, azért az mégis jelentős, ráadásul ez pont az a tétel, ahol hát nem szabad szerintem spórolni, mivel hát kulcsfontosságú alkatrészekről van szó, tehát az esetleges kopás, fáradás, ebből adódó hiba, az ugye teljesen tönkre teheti a motort, hát meg illetve hangulatunkat is, mert az egy motorcsere
csere azért hosszadalmas dolog is, illetve anyagilag is nagyon megterhelő. Ami valószínű, hogy ez mondjuk már nem típus jellemző, ez körülbelül minden autónál előfordulhat, az a vízpumpának a hibája. Csapágyas lesz a vezetőtárcsa, a szíjvezető tárcsa rajta. Itt különféle megoldásokat találunk ez a típusú motorhoz. Van az a rész, lehet kapni külön azt a részt, amin csak maga a tárcsa van, én is olyat vettem, lehet kapni kompletten az egészet csővel együtt. Ez mind befolyásolja az árát a vízpumpának. Itt az összegek azok úgy alakulnak, hogy 25 000 forinttól, hát itt is 165 000 forintig terjedhet az összege. Én amikor cseréltem, ez idén történt tavasszal, akkor 70 000 forint körül vásároltam csak magát, azt a részét a vízpumpának, amit külön le lehet szerelni, és ez egy ilyen műanyag, csak a lapátot tartalmazza belülről, kívülről pedig a szíjvezető tárcsát. Ami biztosan előjön minden autónál még, hiszen minden egyes alkalommal használjuk, az a fékkel kapcsolatos alkatrészek, tehát tárcsa, illetve betét. Nyilván más alkatrészek is vannak a fékrendszerben, de hogy ezek kopnak a leginkább. Ezek esetében 4 tárcsa a legolcsóbb verzióban 21 000 forintba kerül, a 4x2 darab fékbetét pedig szintén a legolcsóbb verzióban 11 500 forint. Ez nem egy veszedelmesen nagy összeg, viszont itt is, tehát ha gyenge minőséget választunk, akkor egyrésztről a fékhatásuk sem lesz olyan, illetve hát nyikoroghat a fék, fékezéskor, nagyon gyorsan kophat, stb. A legdrágább verziója ennek a kombinációnak tárcsa tekintetében 103 000 forint a 4 darab, míg betétek esetében pedig 89 000 forint értékben kapjuk meg a komplett garnitúrát. Ami még ugye használódik egy autón, azok a futómű alkatrészek. Itt a lengőkarokat általánosságban néztem meg, ugye ezeknek az ára nagyban típus és márka függő, tehát nem mindegy, hogy melyik lengőkarról van szó, tehát nem mindegy, hogy egy stabilizátorrútpálcáról beszélünk, vagy egy nagy 3-szilentes lengőkarról. Így ennek vonatkozásában az árak pedig úgy alakulnak, hogy 5000 forinttól terjednek 66 000 forintig darabonként. Tehát ezt általában ugye mindegyiket párba cseréljük, ezt úgy is érdemes számolni. Ugye az autónak az elektromos berendezései is erodálódnak, általában legtöbb autónál. Ez az akkumulátornál jelentkezik, ezekbe a típusú autókba. Ugye AGM-es akkumulátor való a start-stop rendszer miatt. Ezeknek az ára is lényegesen magasabb, mint a szimpla társaiké. Ezek tekintetében 80 és 123 000 forint körül alakul az ár. Ez egy 80 amperórás akkumulátort, ha nézzünk, ez akkor érvényes ez az ársáv, illetve ebben az autóban nem csak nagy akkumulátor van, hanem van egy kis akkumulátor is, egy ilyen rendszer akkumulátor úgymond. Az pedig 32 000 forinttól 48 000 forintos árkategóriába esik. Az autó fenntartáshoz hozzátartoznak az abroncsok is. Itt mondjuk csak egy nyári szettet néztem meg, nem, van aki 4 évszakos szereti, valaki külön vesz mindig különböző évszakokra, tehát nyári gumi, illetve téli gumi garnitúrát külön vásárol.
ez mindenkinek a saját döntésére van bízva, hogy mivel elégszik meg. Az tény, a 4 évszakos, én nem preferálom a 4 évszakos abroncsokat. Azzal szoktak érvelni, akik szeretik, hogy manapság már nincsenek olyan telek, ami valóban ez igaz is. Nincsen olyan úgymond hideg igénybevétele az abroncsnak, nem hűl le annyira a levegő, de azért vannak szélsőségesen kiugró, negatívan kiugró hőmérsékletek is azért telente, és ez általában mostanában hirtelen szokott jönni. Azért szerintem mégiscsak jobb, ha egy hideg időben is viszonylagos látságot megtartani tudó abroncs van az autón, és ugyanúgy, tehát még előfordul azért hébe-hóba hó, tehát akkor is nagy szükség van rá. Ezt mindenki maga kell, hogy eldöntse, hogy ő miért szeretne. Így az abroncsok vonatkozásában ennek a gyári méretét néztem, az pedig 245/45 R17, 17 szolos kerékre. Én például téli guminak egyébként, vagy téli keréknek mást használok, 16-os felnén használok 225/55-öt, hogy az keskenyebb legyen, hogy az esetlegesen a hóba jobban tudjak vele manőverezni, és az egy picit ballonosabb, és valamivel egyébként kényelmesebb vele az autózás, nem olyan sokkal egyébként, de arra én más típust használok. De visszatérve, tehát ez a 245/45 méretű abroncs, ez ár tekintetében, itt darabra néztem meg az árakat, ez 35 000 forinttól terjedhet 94 000 forint per darab árig. Hát igen, nem egy olcsó, tehát a négyszeresére felszorozzuk, tehát alapesetben is 140 000 forint fölgumizni egy ilyen autót, de hát Isten igazából ez ilyen, ezzel nem nagyon lehet mit csinálni, készülni lehet rá, mielőtt az ember vásárlásra adja a fejét, akkor utána jár ennek, és akkor annak tekintetében tud dönteni, hogy milyen autót szeretne végül is, vagy szeretné-e igazán azt az autót fönn tudja-e majd tartani. És hát konkrétan más tételeket nem is nagyon tudok ide fölhozni, legalábbis a saját tapasztalataim alapján, ami jellegzetes hibája lenne ennek az autónak. Most említhetném ezt az olajnyomás szabályzó szelepet is, amit cseréltem, az is hajlamos tönkre menni, vagy hát ha valaki ezt a szolenoidot szeretné cserélni például, annak érdekében, hogy megelőzze a problémát, hogy csapágyas legyen a motor, annak lehet olyat, hogy vesz, nem egy nagy összeg, maga a szolenoid sem nagy összeg, a kiváltó vakdugó az még annyira sem nagy összeg, azt viszont csak egyszer kell megvenni. Hát valaki úgy van vele, hogy nem szeretné, nem bízik benne, hogy túl hangos a motor, ilyet is hallottam. Hát ez mindenkinek szintén ugyanúgy egy egyéni preferencia, hogy mit szeretne. A hangosság tekintetében csak az én autómat tudom példaként hozni, én nem vettem észre olyan brutális változást hangban, talán egyébként mintha egy picikét morgósabb lenne, de nem vészes a dolog, megfogyasztásban emel egy picikét, de az sem sokat, de legalább van olajnyomás, és azon nem kell aggódni, hogy a szelep összezár. Tehát így más tételt nem nagyon tudok én idehozni költségként, vagy amivel tudnék még példálózni ugye a költségek tekintetében. Remélem hasznos volt ez a videó azoknak, illetve az előző is, akik azon gondolkoznak, hogy egy ilyen típusú autót vegyenek. Ugye korábbiakban kitárgyaltuk a 211-est is, most pedig ezt. Én köszönöm a figyelmeteket itt az utóbbi 2 hétben. Legközelebb ismételten találkozunk, szép hétvégét mindenkinek!
És mielőtt elköszönnék, annyit még elmondanék, hogyha tetszett, akkor nagyon szépen kérek mindenkit, hogy lájkolja a videót, sokat segít, vagy osszátok tovább. Kérdésetek van, nyugodtan szóljatok hozzá, és most kívánok mindenkinek szép hétvégét. Sziasztok!